Egy indián legenda szerint a Nagy Szellem 33 különös ábrát, törzsi néven Pikitit rejtett el a Földön. Ezek együtt a bolygónk jövőjével kapcsolatos fontos üzenetet hordoznak. Az összes ábrát még senkinek sem sikerült megpillantani. Ám van egy megszállott kutató, aki már nagyon közel jár a Nagy Szellem üzenetének megfejtéséhez. Nyugat felé haladtam, míg végre elértem a híres 12 apostolt. Ezek sziklalakzatok. A Déli-óceán erős hullámverése darabolta különálló szirtekre a parti kőzeteket. A tengerből kiemelkedő szirtek kapták a 12 apostol nevet. Ahol én álltam, onnan csak 7 apostol volt befogható a kamerámmal, és úgy tudom, hogy napjainkban már csak 80 összesen, a többit lerombolták a hullámok. És miért hívják őket apostoloknak? Hát azért, mert éppen 12 kőoszlop van, és hát az apostolok is 12-en voltak. Ez adta rögtön az ötletet, hogy így nevezzék el, meg egy kicsit hát olyan alakjuk van, mint ahogy egy ember kinéz. Ilyen erősek a hullámok? Hát olyan, hogy képzeld el, hogy egy hatalmas nagy kőhidat, amíg ott van egyébként ezeknek az apostoloknak a szomszédságában, azt úgy romboltak le ennek a Déli-óceánnak a hullámai, hogy rajtuk egy turista csoport volt. És szerencsére az a kőpillér, az megtartotta a csoportot, és helikopterekkel mentették le onnan az embereket. És Árpi bácsi, ezt hol fotóztad? Ez Izlandon van, Izlandnak a déli partján, ahol az Atlanti-óceán hullámai ostromolják a sziklákat. Ezekről azt tartja az izlandi legenda, hogy egy varázsló kővé változtatta a vitorláshajókat, és ezek tulajdonképpen a vitorláshajóknak a kővé vált maradványai. Én keresgéltem a térképeken, hogy ilyen sziklás partvidéken hol lehet találni pikitit. Ausztráliának a déli partjainál nem találtam meg a pikitit. Én abban reménykedem, hogy ti sokkal ügyesebbek vagytok, és sasszszemetek van még. Na, akkor elmentek az apostolok maradványaihoz? Igen. Oké. Itt van a térképszínen Ausztrália, éppen hogy elfér valahogy itt a legviszír, hogy el tudjalak titeket tüntetni a Föld másik szegletébe. Óvatosan, gyerekek! Azon a szírt fokon könnyen le lehet esni. Ne menjetek ki a szélére. Mutatok nektek egy távoli tájat, ahol hasonló folyamatok mennek végbe, ehhez el kell mennünk most Ausztráliába egészen Izlandig. Itt látszik, hogy egy olyan partvidék van, amely keményebb kőzetekből áll, mint Ausztráliának a déli partvidéke, ez lávakőzet, ezt lassabban tudják megemészteni a tengernek, az Atlanti-óceánnak a hullámai. Először a hullámok egy üreget alakítanak ki, majd fokozatosan kialakul egy sziklahíd, és hogyha a sziklahíd már leomlott, akkor utána önálló sziklaszirtek maradnak ott az óceánban, aztán ezek is lassan eltűnnek. Itt emberi léptékkel mérve és viszonylag gyorsan megy végbe a partnak a pusztulása. Hát ez a magyarázat, de ne felejtsük el, hogy a pikitit azt Ausztráliában kell megtalálnotok, ehhez vissza kell, hogy navigáljalak ide titeket. Állítólag egy sziklahídnak az oldalában kell keresnetek. Azt hiszem, hogy az az. Ott. Á, de hogy is az nem az. Az. Igen, az. Hó, gratulálok! Megvan!